Igen, majd utána. Most nem, itt becsukom az ajtót, óvatosan egy kicsit behajtom. Így van. Fürdőszoba üres. Most már mehetünk is, gondolom. Igen. Hát mert tehát beszélni közben tudunk. Aha. Az... Hogy jött? Azt már nem elvégezte. Nem kell sietni, lassan csinálom. Amikor nem kapcsoltam ki a gépet, és 28 percig beszélgettem egyik kollégámmal az egyik ingatlanról. És a Zsolt az fogta és végighallgatta 28 percen keresztül, hogy szidom-e. Persze nem szittam, hát most miért, most mit mondjak, de... Közben belemegyek porszívójuk. Jó, addig fogtam a... Most menjetek be vagy a kis szobába, vagy a fürdőszobába, mert visszafelé a nap a konyhát arra, hogy befényképezem. Nem maradt itt már semmi, ugye? Nem. Hát mindegy. Szerintem. Még mehettek, ha valami úgy van, csak erre a konyha felé ne gyertek. Jó, most mindegy. Na most jövök ki a szobából mindjárt. Ezt felhagyjuk alaphangnak, jó? És köszönjük.